Szeretettel köszöntök mindenkit a Kisvakon csatornán. Látjuk, hogy ősz van. Arra gondoltam, hogy indítok egy videósorozatot, aminek az lesz a címe, hogy őszi kerti munkák. Kezdjük az elején. Mindenek előtt pár szó a bogyótermésűekről. A képen a szedermálna látható. Ugye a málnát, szedermálnát már akkor elrendeztük, amikor a termése letermett. Viszont van olyan bogyósunk, ami csak nemrég, augusztus legvégén fejezte be a termést, és ez nem más, mint a szeder. És mivel a tüskétlen szeder, amit a képen is látunk, nem is olyan rég még termett, ezt csak most tudjuk megtisztítani. Most következik az őszi metszése a tüskétlen szedernek. No, de hogy is fogunk hozzá a szedermetszéshez? Pofon egyszerű. Mindenek előtt tudnunk kell, hogy a szeder a veszélyén 2 éves korában hoz termést. Ugye a termések legvége már általában nem szokott finomra beérni, ez általában rajta is marad, és ilyen múmiák képződnek ezekből a szedrekből, ami rajta marad. Na, az összes olyan vesszőt, amin vannak ilyen oldal, vékonyabb vesszők, és ezen ilyen szeder múmiák, vagy ha nem ilyenek, akkor legalábbis a nyoma a szedernek, ugye ezek a kis kocsányok, az összes ilyet kivágjuk, mindet. Tehát amelyik vesszőn létezik ilyen vékony oldal vesszőkön termés, maradvány, azt 1-től 1-ig mindet tőből levágjuk. Én ezt megcsinálom, és akkor mindjárt jobban fogunk látni. Na és ha mindent jól csináltunk, akkor lesz egy ilyen nagy halom lenyesett vesszőnk, ami tele van ilyen kis múmiákkal, és lesz egy maradék vessző mennyiség, ágas-bogas keszekusza, jellemzően egy tövön 5-6, tehát itt nézzük meg 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, és van egy nagyon vékony 8, de ezen az oldalt például csak 1, 2, 3, 4 van. Nem is annyira fontos, ilyen 4-5-tel szoktam leginkább boldog lenni, ahol már ennyire sok van, mint itt, ott van, amelyiket ki is vágom, amelyik ilyen fejletlen. Na most, ha ez megvan, akkor jön a legfontosabb kérdés, milyen magas az állványzatunk. Tehát valamihez ezt fel kell kötözni. Ehhez kell ugye egy állványzat, kell egy kordon. Amilyen magas a kordon, olyan magasra érdemes meghagyni a szedret. Az a lényeg, hogy 2 méter fölé már nem nagyon érdemes szerintem hagyni, és mondjuk 1,40 alá sem nagyon érdemes hagyni, tehát általában a kordon valahol a 2 közötti magasságú kellene, hogy legyen ahhoz, hogy jó termés legyen. Az én esetemben én az én kordonomat fogom alapul venni, és annál körülbelül egy ilyen 5, maximum 10 cm-re hagyom hosszabbra a vesszőket, tehát most minden vesszőt felállítok egyenesre, és a kordon fölött 10 cm-vel elmetszem. Hogy a vesszők tetejét levágtam, észrevesszük, hogy több vesszőnek, amit már nyáron is rövidebbre metszettem, tehát nem hagytam a kordon fölé nőni, oldalvesszejei nőttek. Például ez itt. Itt egy oldalvessző. Ezeket az oldalvesszőket körülbelül ilyen 60 centi hosszúságnál szintén megrövidítem. Na, és ha ezekről a hosszú hajtásokról ugye az oldalsó vesszőket is körülbelül egy ilyen 60 centi, de mondjuk 40-60 centi, így mondom, hosszúra lemetszük, és ezzel is készen vagyunk, akkor utolsó dolgunk az a vesszőválogatás. Tehát például hozok itt ide egy ollót, például az letört kiszedjük, tehát itt van 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 vessző. Az szerintem kicsit sok. A legvékonyabb, legsatnyább, leggyengébbet kiszedjük. Egy olyan 6 darabnál nem érdemes többet meghagyni egy vesszőn, egy tövön. Úgyhogy tehát 2, 4, 6, ez teljesen elég. Mi egy csúnya poroska. Puty!
A vesszőket legyező alakban, szétnyitva, levegősen hagyva, elosztva idézőjelbe a kordonon. Ezt úgy szoktam megoldani, hogy szoktam egy ilyen kis akasztót tenni a kordonra, és akkor az nagyon szépen megfogja bizonyos pozícióba, lentebb is, fentebb is. Szóval egyszerű kötözőgéppel kötözöm fel, szőlőkötözőgéppel. Megmutatom, hogy az hogy működik a másik tőnél. Ő a szőlőkötözőgép, ugye feltölti magát, összefogom a kordont, áttolom, és csak rákattintom. Majd mindenkinek ajánlom, apró pénzért megvásárolható. Ahogy azt mutattam, néha szükség van a rögzítésre, hogy ne csúszson a kötözés a dróton. És erre én egy ilyen szilikonos drótot szoktam használni, amit egész egyszerűen csak rátekerek a drótra, és ez nem csúszik el. Nagyon szépen megtartja a kötözést ott, ahol van. És ugye, hogy miért nem teszem magára a növényre, hiszen oda kötözhetném a vesszőt is ezzel a dróttal, azért, mert jövőre ezt nagyon könnyű elszakítani, amikor lebontom, hiszen ez elszakad, és talán csak össze kell szednem a kis műanyag darabokat a kerből, a drótot viszont egyenként le kellene szednem a vesszőről. Na, néhány perccel később a kötözés is elkészült, ugye látjuk, hogy szépen legyező alakba fel lettek kötözve. Nem szoktam ilyenkor trágyázni, vagy kapálni, vagy felásni a tövét, így hagyom a talajt érintetlen. Tavasszal, márciusba, áprilisba, mikor már megengedi, kicsit megkapálom a töve körül, belekapálok egy kis szerves trágyát. És lényegében majdnem készen is vagyunk, a szeder már kész, jöhet a munka vége. Most néhány pillanatnyi munkával később, kb. Egy 10 perc munkával a gajakból mulcsot lehet csinálni. Egy ilyen kis aprító géppel, kicsit szálasabbra aprítja, mert nedves. De pont az, hogy a levelek azok még zöldek, a fás részek meg már barnák, ez tökéletessé teszi arra, hogy feljavítsuk a talajt. Meg fogom mutatni, hogy mit csinálok ezzel, de ezt már nem most, hanem a következő őszi tennivalók videóban. A viszontlátásra!